Hát üdvözlök mindenkit, tudom, hogy egy litvániai túrát beígérve nem arra vártatok, hogy Wien Hauptbahnhofról, de köszönjek nektek. Egyébként itt van a Stuttgarti KISS, a Deutsche Bahnos, ami tulajdonképpen megegyezik a Westbahnos KISS-nek a felhozatalával. Most nem ezzel fogunk menni. Litvániába augusztusban fogunk menni. Remélem, hogy ebben a videóban, de ha nem is ebben a videóban, de majd elmagyarázom nektek, hogy miért. Ennek technikai okai lettek, tehát hogy én mindenképpen szerettem volna 56 000 különböző terv volt arra, hogy hogyan menjek, de na mindegy, nagyon sok esetből jött össze az, hogy egyik sem megvalósítható, viszont a mai videóban, ahogy a cím is sugallja, Nightjet-ezni fogunk, a legújabb Nightjet-tel megyünk majd, és egy ilyen minikabinba fogok menni, ami tulajdonképpen olyan, mint Japánban ezek a kapszula hotelek, úgyhogy mindenképpen érdemes velem tartani, és nagy túra lesz, ugyanis reggel fogunk megérkezni majd az osztrák-liechtensteini határra, és megyünk majd Vaduzba, Svájcba, és itt a továbbiakban majd Olaszba is, és Litvániába pedig megvettem a jegyeket, de csak augusztusban megyünk. Ennek az oka az, hogyha most vettem volna meg így hirtelenjébe a jegyeket, akkor 89 meg 90 euró, ilyen mondjuk Varsóig, csak Varsóig, onnan egy vonat van Litvániába, Vilniusba, 7 óra 55-kor, amivel még nagy bajom nincs is, már így időben. De a lényeg az, hogy ha augusztusban egy előre megveszed, akkor ilyen 14 euró, 15 euró, tehát hogy ennek sok esetben anyagi okai vannak. Remélem, hogy nem haragszatok, viszont hatalmas utazásra indulunk itt is, így is. Úgyhogy irány közben itt a Flughafen, tehát a repülőtér fele kimegy a Railjet, a másik Railjet pedig megy majd a keleti pályaudvarra, miközben itt a KISS majd indul Stuttgartba, én viszont egy óra múlva megyek majd, és irány Liechtenstein. Tartsatok velem, megnézzük, hogy hogyan is kell elképzelni egy ilyen mini kabint. Még soha nem éjszakáztam vonaton, pláne nem egy ilyen kapszula hotelszerű történetben. Remélem, hogy tetszeni fog nektek ez a videó, és szeretni fogjátok tényleg ezt a sorozatot, mert most egy sorozat fog következni. Tartsatok vele! No, hát vele nem fogunk menni, igazából semmi extra nincsen benne, de mikor 55-kor megy ki, tulajdonképpen még be is nézhetünk, mert miért ne? Sima KISS. Ugye ez a, ha jól tudom, nem ez az első osztály, ez a 2+ rész. Mint látjátok, Stuttgart Hauptbahnhof. Tulajdonképpen Salzburgba még el is mehetnék ezzel, és akkor ott szállok át az alvós szekciómba, de hát én aludni szeretnék, és reggel kipihenten érkezni Liechtensteinbe. Semmi extra igazából, mint a Westbahnos KISS, úgyhogy nagyon szerintem nem maradtok le semmiről. Ha nem láttátok, nem utaztatok vele, bármikor a Westbahnos KISS-szel Szentpöltenig elmentek, a festésen kívül majdnem ugyanezt a szolgáltatási színvonalat, illetve szolgáltatási szekciókat kapjátok. Nekem a vonatom egy óra múlva fog elindulni, szerintem az még itt nincs kiírva, nincsen, úgyhogy legközelebb már a Nightjet érkezéséről fogok nektek beszámolni. No, tehát itt van a 22:55-kor induló Bregenzi járat. Egyébként ritka fáradt vagyok, ilyenkor otthon nem tudnék aludni, de most úgy érzem, hogy nagyon jól fogok tudni aludni. Úgyhogy megyünk is a 8AE szekcióba, majd ott meg kell nézni, hogy, mert ugye különböző típusú ilyen alvóhelyek vannak. Ugye én a mini kabinba megyek, ami tényleg, ahogy mondtam nektek, ilyen, mint Japánban ez a kapszula hotel-szerű történet. Láthatjátok, hogy még van idő, de tudom, hogy nem 55-kor fog beállni a szerelvény, hanem 46-49 környékén, tehát lesz idő felszállni. Hát én azért oda megyek most már időbe, aztán elcsípjem nektek, ahogy beérkezik. No, és amit eltanulhatna a Magyar Vasút, hogy tök jól lehet látni, hogy hova kell majd felszálljak. Én a 264-es kocsiban leszek, tehát a mozdony után, 3 kocsi után, tehát a 4. tulajdonképpen, és tök jól lehet
tudni, hogy nagyjából hova kell érkeznem, hiszen én majd ott itt a B kategóriában vagyok, tehát a B-hez állok, akkor nem kell rohangálnom, mint a hülye. De előtte még elmegy egy ilyen baci innen. No, hát lesz egy kis késésünk, legalábbis azt írja itt az utastájékoztató panel. Bár ugye még nem késünk, mert 51 van és 55-kor indulunk, de nyilván egy ilyen vonatnak a felszállása az nem 1 perc, úgyhogy biztos, hogy később fogunk kimenni. Engem tulajdonképpen nem érdekel, én örülök, ha végre lefekszem. És megmutatom nektek a kabinomat, meg természetesen videózni fogok reggelig, mármint, hogy aludni fogok, de na értitek, szóval azért lesz videó. Úgyhogy beérkezett a legújabb Nightjet szerelvény. Ez nem a mi helyünk, az biztos. Amikor ma jönnek ezek sem a mi kocsink. Kusett. Na itt jönnek, itt jön, igen, itt lesz majd valamelyikbe, de most megnézem melyikbe, aztán majd bentről jelentkezem. No, hát ez ilyen érdekesen történik, hogy mindenki megkeresi szépen a helyét. Nekünk a 42-es lesz majd az ágyunk. Ugye egymás alatt és felett vannak, hát relatív, hogy honnan nézzük, nem sokkal vagyok már távolabb az enyémtől, de még egy picit kell küzdenem. Hát az ilyen. Ezért lesz ez a 12 perc, mert mire mindenki megtalálja a helyét, elfoglalja a kis ágyát, az egy picike idő. 42, itt leszek én. Úgyhogy én innen tovább nem megyek. No, közben elfoglaltam a kabint. Mármint, hogy még nem teljesen, mert a cipőmet még nem tudtam betenni, az ott van még. De hát itt az utasok még ugye keresik a helyüket, én legalább megtaláltam a sajátomat. Úgyhogy tényleg be is helyezem. Tehát kapunk egy párnát. Nekem ez mondjuk elég is lesz, mert nem vagyok nagy párnás. Kapunk egy vizet. Az tök jó. Ezt ide teszem. Én a táskámat nem fogom betenni, van egy ilyen kis csomag rész is, tehát betehetném, de nekem az itt jó lesz mellettem. Itt a kis takaró. Úgyhogy, jó igen, és van egy ilyen kártyám, amivel ugye tudom ezt zárni, nyitni, ott a helye, amúgy onnan kell levenni. Most még ide, mondjuk oda tehetném a helyére. Így van, tegyük is oda, így. Itt egy tükör, valamint ez egy ilyen asztallá alakítható majd reggel a reggelinél. Őszinte leszek, lehet, hogy nem tűnik nagynak, de amúgy teljesen élhető, kényelmes történet. Így fogjuk eltölteni az éjszakát, miközben megyünk, ott van Wien Hauptbahnhof. Ja, kapunk még egy mannert, azt is ide tesszük, hát ha megéhezünk később, bár van nálam kaja, minden van nálam igazából. Úgyhogy hát igen, most nem hazudok nektek, le fogom venni a nadrágomat, és pizsamára fogok majd öltözni, de megvárom, mire itt az utasok elrendezik magukat. No, mondjuk, hogyha együtt utaztok mondjuk a párotokkal, vagy ilyesmi, és ilyenbe jöttök, mert egyébként ez eléggé gazdaságos, akkor itt össze tudjátok nyitni a kettőt. Itt lehet lezárni. Most nyilván itt én nem együtt utazom senkivel, van itt más, aki szintén pihenni szeretne, de megvan a lehetőség, hogy úgy foglaljátok, hogy egymás mellé. Itt pedig egy érintő kijelzőt fogtok találni, amivel különböző dolgokat tudtok magatoknak intézni, akár itt a fényeket, de van RGB, mint láthatjátok, tehát hogy is van ez? Mondjuk ezt még ki... Aha! Hoppácska! Ezzel nyomunk egy ilyen történetet magunknak, de mindenféle opció van. Mondjuk én szerintem ez lesz nekem a legoptimálisabb lehetőség. A fényerőt. Aha. Fokozatosan csökken a fényerő. És így fel tudjátok tolni magatoknak. De tényleg nagyon kellemes, jó a hőfok, légkondi, és egy kicsi ablakotok is van. Ott van a bécsi pályaudvar.
Sehr geehrte Fahrgäste, ich möchte Sie noch informieren, dass sich unsere Abfahrt um ca. 20 Minuten verzögert kommt auf das Abwarten eines Anschlusszuges. Wir entschuldigen uns für diese Unannehmlichkeit. Tehát 20 perc késésünk lesz, mert mondta, hogy 20 minután. Hát igazából nekem teljesen mindegy. Még egy érdekesség, hogy hiába Ausztrián belül maradunk, mármint hogy a végcélünk szintén Ausztria lesz, de Németországon keresztül fogunk haladni Salzburg után, viszont sajnos vagy nem sajnos, ezt át fogjuk aludni, tehát hogy igazából hiába leszünk Németországban, mi erről hát tudni nem fogunk, így relatíve. De ja igen, még egy pozitívum, ugye mindig elmondom, hogy én jó magas ember vagyok, de láthatjátok, hogy teljesen kényelmesen elférek. Közben már megyünk, itt Meidlinget hagyjuk el. Van női, és van külön férfi WC, mint látjátok, csak éppen vannak benne, szóval most várakozunk. És tulajdonképpen ugyanilyen kapszula hotelben lakom én is. Hát fogok itt aludni egy éjszakát. És itt láthatjuk a kiírást, hogy hogyan megyünk keresztül. Itt majd legközelebb Tulnárfeldbe fogunk megállni, ott szerintem még fenn leszek. Szerintem még Pöltennél is, és Amstetten lesz így nagyjából a határ, amikor én bealszom, de keresztül megyünk, láthatjátok Linz. Több helyen meg fogunk állni itt az éjszaka, és reggel 8 óra 29 Bregenz. Most elmegyek a mosdóba, de őszinte leszek, nagyon keveset sikerült eddig aludnom, talán egy fél órára, nem emlékszem, tehát, és azért 2 óra van, de nem kényelmetlen, szóval nem azért, hanem egyszerűen nem szokott az ember ehhez hozzá. Ennyi. No, közben lassan Salzburg állomást fogjuk majd elérni, de én most megpróbálok visszaszonyókálni, mert egy picit tudtam aludni. Igazából egy pár órát alszom, akkor el fogok ketyegni holnap, azzal nem lesz gond. De ez nem a Nightjet hibája. Teljesen kényelmes minden, szóval egyszerűen csak szokatlan. Életem első 32 évesen először alszom a vasúton úgy, hogy ilyen hálókocsi-szerűben. Na, jó ét! Jaj, gyerekek, azért azt mondom nektek, hogy soha rosszabb reggelt, soha rosszabbat. Még van 3 órával aludni. Jó reggelt. Még egyszer mondom, soha rosszabb reggelt. Ez mi már? Ez létezik? Csodálatos. No, és akkor megérkezett a reggeli. Fú, ez most jól is fog esni. Na, hát megérkeztünk hova is amúgy? Feldkirch, vagy valami ilyesmi a neve. És talán nem gondoltam én ezt át, hogy újatlanba fogok itt feszíteni, mint valami nagyon menő csávó. Ugyanis hát hideg van, itt többen pulcsiban mászkálnak. Jó, azért vagyunk még itt vagányak pólóba. Mondjuk, hogy hosszú gatyát vett fel. Én lazán tolom. Amúgy nekem tök durva, és nekem még nem volt ilyen élményem, hogy így konkrétan nyáron eljönni egy olyan helyre, ahol tényleg merőben nem az a hőfok van, ami Magyarországon. És hát itt most egy
10 fokkal lejjebb vagyunk, mint éppen Budapesten. Ugye közben mutatnám nektek, hogy itt van az autós részleg. Ugye Bécs Hauptbahnhof az nem a kiinduló pont, hanem pont az autós depó a kiinduló pontja a vonatnak. Azért is késhetett szerintem még Bécsbe tegnap este, mert szerintem az autókkal szarakodtak. És hát másra nem tudok gondolni, mert más nem igazán lehetett. Na mindegy. Itt meg itt a, igen, jó. Még kicsit álmos vagyok, sorry. Itt meg az ülő részleg van. Hát azért nem nyomtam volna végig, így ülve az egészet. Jó volt ez így, tényleg jó volt ez így. Majd mindjárt elmondom a tapasztalataimat. Hoppa, egy Tesla. No, közben vettem egy szendvicset, pedig reggeliztem, de kiéheztetett ez az út, nem tudom. Ilyen az állomás amúgy. Elég menő. A véleményem pedig az, hogy egyszer ki lehet bírni, de rendszeresen nem utaznék ebbe a minikabinba. Tehát én például kialudni magamat nem tudtam, tehát kipihenni nem tudtam, egy picit szundikáltam, többször kicsit, feküdtem, viszintbe voltam, de tényleg nagyon rossz a zajszigetelése a kabinnak, és például lehetett hallani, hogy 2-vel arrébb lévő kabinból horkolt valaki. Most mindenkinek a maga, nem is azt, hogy maga dolga, de hát maga a tulajdonsága, hogy ki hogyan alszik, valaki horkol, valaki szuszog, állítólag én szuszogok például, tehát nyilvánvalóan ezek olyan dolgok, amiket az embernek el kell viselni, hogyha egy olyan térbe megy aludni, ahol többen vannak. Ettől függetlenül tényleg nem túl jó a zajszigetelése a kabinnak. Ettől függetlenül én a közel 2 méteres magasságommal elfértem. Egyszer poén, egyszer ki lehet próbálni, de rendszeres utazásra nem javaslom senkinek. Nekem igazából ennyi a véleményem, de nagyon rendes volt a személyzet, nagyon finom volt a reggeli. Most még itt rá reggeliztem, és megyek tovább Liechtensteinbe, amit ti már egy következő videóban láthattok majd. Tartsatok velem akkor is. Remélem, hogy tetszik ez a tartalom, és hogyha szeretnétek ilyen nagy volumenű tartalmakat látni itt a csatornán, akkor lent tudtok támogatni a PayPal-on. Tulajdonképpen azt is mondhatom, hogy ez az út most majd úgy fog alakulni, ahogy a anyagi lehetőségeim engedik, tehát igazából úgy határoztam meg, hogy van egy keret, amiből tudok költeni, és ez nem a litván útnak a kárára megy, úgyhogy addig maradunk és addig megyünk, ameddig ezt a keret engedi, és itt még egy olasz út is benne lenne ebbe az egész sztoriban, majd meglátjuk, hogy mi fér bele. A lényeg, hogy a reggeli maradékát eltakarítjuk az arcunkról. Én megköszönöm a figyelmet nektek, és utazom tovább. Ti pedig tartsatok velem a következő videóba is. Sziasztok!